Sziasztok! Isten hozott mindenkit Balázs világában, és egyeseknek lehet úgy tűnik most, hogy mintha éjszakai felvétel menne, pedig nem így van. 10 óra 46 perc van délelőtt, és Miskolcot most kezdi elérni a viharrép, hogy sikerült elintéznem a kinti dolgaimat most így délelőtt. Lássuk, hogy miről lesz szó a mai epizódban, vagyis hogy miről nem. Egy pár update. A Phenom X6-os gépbe ugye megrendeltem a memóriát, de továbbra még szükségem van számítógép házra, merevlemezre, tápra. Ebből mindenből szeretnék valami olyat, ami egy jó árérték arányt képvisel, ezért most válogatok a termékek között, ez lassan, de biztosan alakul, biztos, hogy lesz még róla szó. Már dörög az ég. Szeretem volna ma egy picit hosszabb, tartalmasabb epizódot, mondjuk a Pentium 3 bemutatót már nagyon szeretném megcsinálni, viszont délután családi programunk lesz, ezért az időkeretem megint csak szűkös. Úgyhogy ma egy átlagosnak mondható retro kártyával fogunk dolgozni. Egy nagyon enyhe spoilert meg fogok ejteni, Louis Brother ajánlotta fel a csatornának ezt a HD4670-est. Ez a ti küldtétek harmadik epizódban fog majd szerepelni, viszont úgy gondolom, hogy ez a kártya megérdemli azt, hogy felújítsuk és bemutassuk. Most ezt ugye nagyon könnyen meg tudjuk tenni. Át fogok menni a szerelőszobába, és megnézzük a kártyát közelebbről, hogy néz ki, aztán természetesen előtte, utána felvétel is jön. Meg szeretném jegyezni a kártyával kapcsolatban, hogy HD 2900 XT-ben is 320 shader volt, és ugye ott 512 bites memória, ezért mint az informatika Szent Grája ritka, mint a fehér holló, nagyon-nagyon ritka. Még nem találkoztam soha HD 2900 XT-vel. Aztán ugye a magok változtak, de legközelebb a HD 3850-es tartalmazott 320 shadert, ott már csak 256 bites volt a memóriabusz, ami egyébként több mint elegendő ennek a magnak továbbra is. Aztán jött a negyedik generáció, ez a 4670-es, ami megint csak 320 shadert tartalmaz, viszont már csak 128 bites memória vezérlőre futotta. Abból viszont a DDR3-mal szerelt 1 GB-os példányhoz van szerencsénk, úgyhogy ez egy egész full extrás kis 4670-es. Volt ilyen, szeretem ezt a kártyát, ha jól emlékszem, 2010 körül olyan 19.000 pár száz forintért jutottam hozzá egy miskolci viszonteladónál. Akkoriban nagyon meg voltam elégedve vele, kíváncsi vagyok, hogy mennyit halványultak az emlékeim, mert úgy emlékszem, hogy ez a kártya ilyen 1280x1024 pixeles felbontásban, még a korabeli címekkel tud játszható sebességet produkálni. Ezt ki fogjuk majd deríteni, hogy így van-e, és hogy egyáltalán jól emlékszem-e, de egyenlőre gyorsan átviszem a szerelőszobába, és szépen megnézzük közelről, hogy esetleg tartogat-e számunkra valami meglepetést a kártya. Remélem, hogy nem. Már kipróbáltam egyébként, működik, semmi probléma nem lesz vele, halk, hűvös. Menjünk, szedjük szét. Nem vettem még komolyabban szemügyre a kártyát, annak ellenére, hogy használtam, nem vizsgáltam meg nagyítóval egyébként. Látod, hogy a 4670-esek között egy igen felépített, igen jól felépített, korszerűnek mondható küllemű kártyával van dolgunk. Nem mindegyik 4670-es rendelkezett ennyire modern külsővel. Szerintem biztos nincs rész egyébként az aluhűtő magjában, de ide szerintem teljesen fölösleges is egyébként. Még külön tápcsatlakozónk sincs, nem kér enni a kártya, hiszen a fogyasztása tényleg a 75 wattos TDP-n belül van. Most biztos vagyok benne, hogy régebbi, mondjuk retro játék célokra használt két magos számítógépekbe ez a kártya egy kiváló választás lehet. Lássuk, milyen kimeneteink vannak. DVI-unk van, oké. Van HDMI-nk, ez nagy előny, de nem hiszem, hogy ezt ki fogjuk használni, hiszen vagy a VGA-t, hopp, egy csavar hiányzik. Ebbe egyszerűen beletört a csavar. Jó, semmi baj nincsen. Használjuk a DVI-t addig, amíg nem sikerül ezt kipiszkálnom. Most fogom, szétszedem a kártyát, aztán megnézzük, hogy a hővezető paszta milyen minőségű és milyen állapotban van. Szerintem már biztos vagyok benne, hogy legalább félig ki van száradva, hiszen ezek is már ugye a 10 éves kategóriába esnek. A hűtéséről annyit mondanék így előre is, hogy használtam a kártyát egy olyan fél órácskát, és meglepően halk. Szátlapon megnézhetitek a pontos típust. Memóriák pedig szépen katonás sorrendben sorakoznak. Még Ati felirat van a memórián. Nem is emlékszem, hogy láttam volna ilyet. A hűtésnemes egyszerűséggel 4 csavarral rögzítették fel a nyákra. Ez egy nagyon kiváló megoldás. Hatékony, nem bonyolult, ez tényleg gyerekjáték lesz eltávolítani. Végre ki fogom próbálni egyébként a Berner féktisztítót is rajta. Nem fogok VD40-et vagy olajat használni a ventilátoron, mert teljesen halka működése. Meg vagyok ezzel elégedve, viszont a lapátokat és a bordát természetesen, a bordát meg fogjuk mosni, a lapátokat pedig megtisztítjuk majd fogkefével. Rendben,
szétszedem, aztán megnézzük az alkatrészeket külön-külön. A szétszedéshez szeretnék még annyit hozzászólni, ugye láthatjátok, hogy igen kiválóan tudom hasznosítani ezt a kis csavartartót. Már egy videómban említettem, viszont mindig keresztben szedjétek ki a csavarokat, ne úgy, hogy ez után ezt szeditek ki, mert akkor ez az oldal nagyobb terhelést fog kapni, és sérülhet a nyák. Ha pedig keresztben fogjuk levenni szépen, akkor egyenletesebb hatást gyakorolunk a termékre, a nyákra, így csökken annak az esélye, hogy esetleg sérülést, repedést okoznánk rajta. Csak szépen óvatosan, srácok! A kártyát szó szerint gyerekjáték volt szétszedni, a rajta lévő pasztal bár a kamerán fehérnek tűnik, de a valóságban ez kérlek szépen szürke. Láthatóak ezek a lesarkazás gátlók, ez egy plusz biztonsági feature, jó ha van, de nem feltétlenül szükséges a működéshez. Ez a kis alumínium bordácska érintkezik a GPU-val, hát eléggé megkövült a paszta, legalább annyira nem foszlik, a Berner féktisztító most tud bizonyítani egyébként. Nem egy nagy darab, kicsit poros, megyünk langyos szappanos vízben, szépen meg fogjuk mosni, és újra ragyoghat régi fényében. A nyákra visszatérve, semmi extra, tényleg itt egy kis por, látod, hogy ujjal könnyen lehúztam. Ennek egy kis ecsetelés, sűrített levegő, és ez is gyönyörű szép lesz újfent. Nyákot a por eltávolítása után egyszerűen le fogom fújni féktisztítóval, majd megvárom, hogy az megszáradjon. Ez tökéletesen el fogja végezni azt a munkát, amire kitalálták, és a nyák, mint mondtam, újra régi fényében ragyoghat, plusz természetesen a féktisztító fogja eltávolítani a maradék hővezető pasztát is. Mint látható, a ventilátor belülről valóban elég poros, ezt nyilván nem lehet mosni. Féktisztítót ilyen műanyag felületen ne alkalmazzatok, mert mattulást okozhat nagyon könnyen. Úgyhogy itt egyszerűen megint csak ecset és fogkefével szépen ki fogom játszani a port innen. Látható, hogy nem valami makacsfajta, ezzel könnyen el fog tudni boldogulni majd. A ventilátort a bordáról eltávolítani meglehetősen könnyű volt, egy egyszerű ilyen pattintós módszert alkalmaz a Sapphire, ami pofon egyszerű és hatékony. Most ugye direkt nem pattintottam rá, mert viszem őket takarítani. Nem sokára hozom a megtakarított alkatrészeket. Vissza is tértem a megtisztított alkatrészekkel. Gyerekek, ez a Berner féktisztító valami varázslatos. Úgy veszem észre, hogy nagyobb nyomással is dolgozik. Úgy lefújta róla ezt a megkövült szürke pasztát, hogy hús, már ott se volt. Nagy mértékben megkönnyítette a dolgomat. Lövök egy közelít a PC pornó faktor kedvéért a GPU-ról is. Bár ugye irreális elvárásaink ne legyenek a kártyával szemben, szerintem ez a közép kategóriában jó pozíciót foglalt el, és ugyanilyen teljesítménnyel is rendelkezett. A játéktesztekből úgyis meggyőződünk mindenről. Lássuk az alumínium blokkot, ami a hűtésért felel. Tökéletes. Ezt tényleg csak egy kis langyos vízben el kellett öblítenem. Semmi számottevő extra. Lamellák se görbültek el, semmi. Jó az anyaghasználat. Lássuk a ventilátort, ami ugye egy kicsit poros volt. És elég szép munkát sikerült végezni, meglehetősen könnyen. És sűrített levegőt kellett alkalmaznom ezeknél a makacsabb részeknél, ugyanis ide nehezen ért be a fogkefe. Látható, hogy a kefélés meghozta hatását egyébként. Tényleg semmilyen vegyszert nem alkalmaztam. Ezt szimplán csak ecsettel eltávolítottam a port róla, és gyönyörűen ragyog. Rendben, most, hogy így szépen megvagyunk, bekenem hővezető pasztával a GPU-t, a memóriáknak nem szükséges hűtés egyébként, összeszerelem a kártyát, és be is helyezhetjük a gépbe. Nem a legszebb hővezető pasztázás, amit életemben csináltam, viszont a mennyiség biztos vagyok benne, hogy elegendő lesz. Könnyen összepattintottam a ventilátort is az alumíniummal, mehet a menet. Íme a pormentes, kész kártya. Sajnálom, srácok, egyszerűen nem tudok több fényt kicsiholni jelenleg. Se a környezet nem alkalmas erre, plusz a szerelőszobában is egy igen gyenge lámpám van csak. Úgyhogy most ez a legjobb felvétel, amit ki tudok préselni a szerkezetből. Ennek ellenére a szemléltetés rész biztos vagy benne, hogy megoldja. Hoppá! Na mit felejtettem el? Hogy ti ne felejtsétek el? Mindig dugjuk vissza a ventilátor csatlakozóját. Az főleg olyan kártyákon lehet probléma egyébként, ahol az egész burkolatot, sőt, megint csak le kell szedni még a blokkot is a GPU-ról, hogy vissza tudjuk dugni a csatlakozót.
Na, még jó, hogy itt így külsőleg ilyen könnyű. Rendben, ez meg is oldódott. Helyezzük be a gépbe. Jó reggelt! Azért köszönök még egyszer, mert 23. van vasárnap, tegnap hamarabb kezdődött a családi program, mint gondoltam. Itt látható a GPU-s ablakban a kártya technikai paraméterei, és a gyári Win7-es drivert használtam hozzá, ami ilyen 2009 valamikori pontosan. Első játékunk a Crisis Warhead, határozottan emlékszem, hogy játszottam ezzel a programmal ezen a kártyán annó. 1280x1024 pixeles felbontásban vagyunk, a beállítások pedig átlagos, azaz közepesen vannak. Láthatjátok, hogy a kedvenc P45-ös gépembe helyeztem a kártyát, ebbe egy 4 magos Xeon L5420-as processzor van, ami 3 GHz-re van tuningolva, ezt alapfeszültségen viszi, a gyári órajele egyébként 2,5 GHz. 8 GB DDR3-unk van, a rögzítéshez az MSI Afterburner szoftverét használtam, itt 30 FPS-es felvételeket láthattok. A rögzítés megkönnyítésének érdekében külön egy 80 GB-os SATA 2 Winchester van behelyezve a rendszerbe, így általánosságban elmondható, hogy rögzítés nélkül egy 5-10 FPS-t hozzáadhattok a látott eredményekhez. Szeretném megdicsérni a 4670-est, úgy gondolom, hogy itt nagyon jól szerepel, úgy emlékszem, hogy nekem nem sikerült ennyire jó eredményeket kicsikarnom belőle annó, bár az is hozzátartozik az igazsághoz, én ezt a kártyát annó egy 2 magos processzor mellett használtam, amit ez a Core 2 Quad azért elég messze felülmúl. Nem gondoltam volna, hogy egy középkategóriás kártyától ilyen jó eredmények fognak születni egyébként, de biztos vagyok benne, hogy itt a 4 magos proci erősen közre játszik ebben. Lássuk az erős start után, mit kezd a széria második részével. Bíztam benne, hogy a kártya továbbra is tud játszható eredményeket produkálni, de látható, hogy itt már rögzítéssel igencsak karcoljuk a 20 FPS környékét. 1280x1024 pixeles a felbontás továbbra is. A részletesség high-on van, ez az alapgrafika a Crysis 2-ben, nincsenek bekapcsolva a nagy felbontású textúrák. Crysis 2-nél ugye láthatjátok, hogy elkezdett rezegni a léc, úgyhogy úgy gondoltam, megnézzük, mi lesz, hogyha csökkentjük a felbontást. Sasoljátok? Nemes egyszerűséggel a részletekhez nem nyúltam, hiszen már nincs hova csökkenteni, csak a felbontást vettem le 1024x768 pixelre. A gyorsulás mértéke drasztikus. Úgy látszik, hogy a memóriabusz fogja vissza a kártyát szinte teljes mértékében, érdemes lenne megnézni talán, hogy tuninggal mire képes, viszont erre most nem kerítettem sort. Látható, hogy azonnal gyorsult a játék, nagy átlagban egy olyan 5-6 FPS-t, rögzítés nélkül pedig ez ugye felmenne 10-15 pluszra. A jelenlegi beállításokkal rögzítés nélkül egy kellemes 40-45 FPS-es átlagot lehet elérni, ami szerintem már a játszható kategória. Természetesen a Dirt 3-at is bevettem a buliba, hogy legyen egy kis autós játék is. A felbontás szintén zenész, 1280x1024 pixeles felbontás és magas részletesség van beállítva, igaz élsimítás nélkül. Látható, hogy rögzítéssel hamar beesik ez az érték 30 és 35 FPS közé, viszont anélkül a Crysis 2 értékeit kapjuk vissza, egy ilyen 40-45 FPS simán megvan, ami gyakran belekarcol az 50-be is. Ha valaki 60 FPS-sel szeretné ezt a programot futtatni ezen a kártyán, azt megteheti, egyszerűen a magas részletességet visszaveszi médiumra, ami szerintem annyival nem csúnyább, viszont a sebességet simán felemeli a 60 körüli átlaghoz. Nem is vesztegetnék több szót, a Dirt 3 tudjuk, hogy kíméletesen bánik a kártyákkal. Nézzük meg a testvérét, a Grid 2-t. Mielőtt rátérnénk a Grid 2-re, már is jön annak is a felvétele, el kell mondanom, hogy a GPU kihasználtság mellett ilyen 85-86%-ot láthattok most. Ez szimplán azért van, mert a szoftveres rögzítésnek egyszerűen ez az ára. Minden program máshogy tolerálja. A Warhead jól reagál rá, ott nem csökken számottevően a GPU kihasználtság, de a Dirt 3 és Grid 2-nél látható, hogy 80% körüli értéket kapunk. Nincs az az Isten, hogy ez a proci ne hajtsa ki ezt a videókártyát, hiszen semmi komoly erőfeszítésébe nem kerül. Sajnos a 80% körüli érték, amit itt most láthattok, egyszerűen a rögzítés ára. A Grid 2 1280x1024 pixeles felbontásban fut játszható sebességgel. Érdekes, hogy az alacsony részletességet kellett beállítanom, ugyanis médiumon egy aránytalan lassulás következik be, ott simán bemegy már 30 FPS alá. Arra tippelnék, ez szigorúan elmélet, hogy a Grid 2-ben megpróbál fejlettebb effektekkel, fejlettebb shaderekkel dolgozni a program a Dirt 3-hoz képest, és ez a kód esetleg, vagy ezek az effektek nem feküdnek annyira az Atira Deon 4-es szériájának. Viszont az is könnyen elképzelhető, hogy egyszerűen a 128 bites memóriabusz csordultig ki van használva.
Á, igen, a Borderlands első része, amire mondtam, hogy több száz órát beletettem. Találjátok ki, milyen kártyát használtam ehhez. Így van, ezt a 4670-est. Sapphire kiadásom volt nekem is belőle, viszont csak az egy slotos coolerrel ellátott példány, ami azért egy picit hangosabb volt, de teljesítményben ugyanezt adta le. 1024x768 pixeles a felbontás itt, minden be van kapcsolva és minden magas értékeken van, és így kapunk rögzítéssel egy olyan 40 FPS körüli átlagot. Ez nagyon jó, hiszen rögzítés nélkül simán megvan az 50, még a 60 FPS is néhol. Tökéletesen játszható, és akkor gondoljatok már bele, hogy még e fölött bőven vannak kártyák. Ott van a méltán népszerű és közkedvelt, viszont annyira nem elterjedt HD 4770-es, ahhoz se volt még szerencsém soha. És akkor még a 48, 50, 70, 90-es szériát nem is említettem. Azokkal már bőven bekapcsolható lenne a Full HD felbontás ugyanilyen magas beállítások mellett, és ugye kapnánk olyan szép FPS-eket, amikkel vígan lehet óraszám Borderlands-et játszani. Viszont ha arról van szó, vagy csak éppen a 4670 van kéznél, nem kell ott sem piromkodni, képes a programot futtatni jó minőségben és jó sebességgel, de mondom még egyszer, rögzítés nélkül, és látható, hogy ez a motor se reagál jól a rögzítésre, mert becsökken a GPU kihasználtság 90% alá. Jöjjön a következő cím! Hölgyeim és uraim! Ez bizony a Far Cry 3, ami 2012-ben jelent meg, és ugye megpróbáljuk futtatni a 4670-en. Látható, hogy ez egyébként egész jól sikerül. 1024x768 pixeles a felbontás, és low, azaz alacsony beállításokat alkalmaztam. Látható, hogy a kártya így még tud játszható eredményeket produkálni, viszont itt is, amint médiumra feltesszük, aránytalanul csökken az FPS. Itt egyszerűen a 128 bites memória buszra tippelek, hogy az totál elfogy, és ugye médiumon a Far Cry 3 azért sokkal jobban igénybe veszi a hardware, mint low, azaz alacsony beállítások mellett. Látható, hogy a Far Cry 3 grafikus motorja is nagyon rosszul reagál a rögzítésre, hiszen 80% alá is beesik a GPU kihasználtság. Ezt nem is szeretném többször megemlíteni a videóba, remélem most mindenki vette a lapot, hogy egyszerűen ez van, hogyha szoftveres rögzítést használunk. Mondom még egyszer, ha a rögzítést pedig kikapcsolom, úgy egész játszható sebességgel fut a program. Viszont nem ajánlom, hogy ilyen beállítások mellett használjuk ezt a játékot, ez a kártya már ugye nyilván kevés ide. A Far Cry 3 az egy olyan cím, amit érdemes nagy felbontásban és magas részletességgel futtatni, hogy igazán megmutathassa a bájos oldalát, már ha van neki olyan. Rendben, láthatjátok, hogy azért megy a dolog, annak ellenére, hogy a programnak 4 év előnye van a kártyával szemben, képes megoldani rögzítés nélkül. Ez egy nagyon jó pluszpont, nem gondoltam volna, hogy ennyit képes felmutatni. Rendben, jöjjön a következő cím. Megint egy picit kezdünk átesni a ló túloldalára, de úgy érzem, hogy muszáj bemutatnom, hogy bizony a GTA 4-et is képes megmozgatni a cucc. Jó, ez a rögzítés közben a moddolt GTA csúszkák 25-ön 1024x768 pixeles felbontás, és médium részletesség van beállítva. Rögzítés nélkül ez pont olyan 25 FPS körül van. Na most ugye ez nem a legjobb, de a GTA 4 elég optimalizálatlan. Viszont hogyha a gyári, azaz a vanília GTA 4-et próbálnánk megfuttatni, ott simán képes lenne egy olyan 40 FPS-re ez a kártya, ami megint csak megsüvegelendő. Én emlékszem, Athlon X2-es processzor mellett használtam ezt a 4670-est, ami 2,7 GHz kétmagos volt, valami 5000 plusz körüli példány volt egyébként, és 1280x1024 pixeles felbontásban futott a játék. Médiumon volt minden, a csúszkák nem emlékszem, hogy mennyin, viszont szerintem megint csak ilyen 30 körüli értéket állítottam be, és akkor volt meg pont ilyen 25-30 FPS közötti játszható érték. Értelemszerűen itt nagyon kibukik a 128 bites memória busz, úgyhogy inkább alacsony felbontás mellett érdemes megpróbálni a GTA 4-et, viszont nem lehetetlen. Rendben, jöjjön a következő. Itt ne ijedjen meg senki. GTA 5 1280x1024 pixel minden normálon, és amit itt látsz, az a tökéletes mintapéldája a driver hibának. Nyugodjatok le, én vagyok a Ludas. Hagytam, hogy a Win7 azt a drivert tegye fel magának, amit csak szeretne, ugye ez a 2009. április 25-ei lett. Ezzel semmi baj nincs, azon kívül, hogy a GTA 5, ami 2015-ben jelent meg, ilyen grafikai hibákat produkál. Annó 6850-essel tapasztaltam hasonlót, ott is csak drivert kellett frissítenem, mikor megjelent PC-re a GTA 5, és kész volt minden. Jöjjön a kövi!
Skyrimnél szintén 1024x768 pixeles felbontást választottam, és hagytam, hogy autókonfiguráción mit szeretne beállítani részletességnek. Ez a high variáns lett végül, amivel egyébként meg is birkózik a kártya, mondhatni gond nélkül, de ne felejtsük el, hogy ez a 2011-ben megjelent eredeti Skyrim. Egy 48-50-70-essel Full HD-ban magas részletesség mellett kb. Ugyanilyen, talán egy picit jobb sebességgel lehet futtatni ezt a programot. Nem fűznék hozzá most mélyebb kommenteket a látott értékekhez, csak sasoljátok. Közben szeretnék visszatérni a GTA 5-höz. Azért nem frissítettem drivert, egyébként direkt hagytam úgy a gameplayt, hogyha esetleg valakinek ilyet produkálna a gépe, ne ijedjen meg, kicsi a valószínűsége, hogy a hardware meghibásodott, itt inkább az van, hogy drivert kell frissíteni egyszerűen. Úgyhogy ezt csak tanulságként hagytam benne. Ha esetleg valakinek előfordul, akkor most már tudja, mit kell csinálni, először frissítsen drivert, aztán utána meglátjuk, hogy alakulnak a dolgok. Nem várnám el a 4670-estől egyébként, hogy a GTA 5-öt elfuttassa, vagy a Skyrim-et is tényleg Full HD-ba, viszont képes megoldani, ami számomra egy nagyon pozitív meglepetés, hiszen ezekkel nem foglalkoztam annó, nyilván a GTA 5 ki se jött még akkoriban, a Skyrim pedig már porondon volt, de addigra már én 4890-esre váltottam. Nagyon pozitív behatást tesz rám a kártya, sokkal kevesebbet vártam volna el tőle. Jöjjön a következő cím a videó végére, ami nem kis meglepetésre fogok ott adni. Nem azt mondom, hogy remegve kattintottam rá a Metro 2033 Redux-ra, amikor elindítottam, viszont végképp zéró volt az elvárásom a kártyával szemben. Amint pedig itt látsz, 1280x1024 pixeles felbontás és totálisan alacsony részletesség, és már megint jön az a hülye librarian, amit iszonyat nehéz megölni. Viszont nem kell elmondani, hogy elég, hogyha megállsz előtte mozdulatlanul és megvárod, míg elmegy, mert én is így szoktam játszani. Ha egyszerűen meg akarnám ölni mindent, egyszerűen nem lenne nálam elég lőszer, hiszen iszonyat strapabíró dögökről beszélünk. Itt elfelejtettem feljebb venni a brightness-t, a felvétel miatt szükség lett volna rá. Viszont láthatjátok, hogy tényleg képes játszható FPS produkálni a 4670-es. Nagyon pozitívan lepődtem meg a kártyában, nem vártam volna el tőle ennyit. Végszógyanánt pedig elérkeztünk a mai epizód végéhez. Köszönöm, hogy megnéztétek a mai videót. Jó pihenést! Sziasztok!